Apadnak a Szlovákiában eredő folyók, a Sajó, a Tarna és az Ipoly is. Az árhullám levonulóban van, de még csak a felső szakaszokon történt meg a tetőzés, a középső és az alsó területeken még csak ezután éri el a legmagasabb szintet a vízállás. Reggelre a Tiszán is megindult az árhullám, ezért a folyó felső szakaszán elsőfokú készültséget rendeltek el. Összesen 273 kilométeren van valamilyen szintű készültség a magyarországi folyókon. A Sajón 68 kilométeren harmadfokú, a Tarnán 147 kilométeren másodfokú, a Tiszán pedig 57 kilométeren elsőfokú. A Tiszabecs térségében az országhatárnál a belépő szelvény közelében elsőfokú készültségi szintre emelkedett, ott most érezteti hatását a külföldről érkező csapadék által okozott árhullám, de itt is csak elsőfokú készültség van még, és remélhetőleg nem is lesz sokkal magasabb. A Nyugat-Dunántúlon továbbra is a belvíz okoz gondot, lakóházak nincsenek ugyan veszélyben, de a települések határában a víz magassága helyenként elérheti az 1 métert is. A Kisbalatonnál 9 szivattyú dolgozik folyamatosan. Az M7-es autópálya és a Budapest-Nagykanizsa vasútvonal töltéseit védik, naponta 100 000 köbméter vizet szivattyúznak át a Kisbalatonba. Ez körülbelül 50 úszómedencényi víznek felel meg.